2016-ban többet fogunk költeni egészségügyre, többet költünk oktatásra, közbiztonságra és a gazdaság fejlesztése is, mint idén. Emlékeztetnék arra, hogy ezekre a területekre 2014-hez képest is már többet költünk 2015-ben. A költségvetés továbbra is a 2,5%-os gazdasági növekedésre épít, 2%-os költségvetési hiánnyal számol a következő évben, és 1,6%-os inflációval kalkulálunk az év egészében, az év átlagában 2016-ban. Az államadóság mértéke a számításaink és a reményeink szerint 2016-ban a bruttó hazai termék 74%-a alá csökkenhet év végére, tehát 2016. december végére. Mit jelent ez a költségvetés az emberek számára? Adócsökkentést, hiszen csökkentjük a jövedelemadónak a mértékét 16-ról 15%-ra, a családok támogatását, itt a két gyermekes családok támogatásának a növelésére gondolok, az adókedvezmény mértékét fogjuk itt növelni, valamint a munkahelyek megtartását is jelenti, hiszen a munkahelyvédelmi akció folytatódni fog 2016-ban is, segély helyett munkából kívánjuk az emberek megélhetését biztosítani és támogatni.